Legjobb bort sohasem ott isszák, ahol termelik, tartja az elzászi mondás. Így van ez a csokival is. A kakaó őshazájában, Venezuelában évszázadokig a csokit nem is ismerték. Sőt, még manapság is a kakaóvajat nagyon sokszor erős paprikával és borssal fűszerezve fogyasztják. Az első európai, aki egy különös ételt, italt megkóstolta, Kolumbusz Kristóf volt. Nem is nagyon ízlett neki. Cukorral helyettesítette az erős paprikát. Így aztán a krumpli mellett a kakaót is neki köszönhetjük. Kolumbusz Kristóf ugyanezeket a partokat látta meg 1498-ban, amikor Venezuelához érve naplójába jegyezte. Édenkert ez, amely asszonyi melbimbóként emelkedik ki a körte formájú földből. És ő volt az első európai, akivel az indiánok megkóstoltatták a kakaót, az istenek italát. A maják örömet akartak szerezni, amikor a csípős paprikával és borssal fűszerezett kakaóval megkínálták a tenger admirálisát, és bizonyára csodálkoztak, hogy miért nem ízlik neki. Kolumbusz azonban nem adta fel, és az erős paprikát cukorral helyettesítette. Így nem csak egy új földrészt, de egy új italt is felfedezett az európai ember számára. Alig telt el néhány év, és Európa rajongott a fenséges italért. Ezért alapítottak itt az Orinoco folyó deltájában kakaóültetvényt. Megkopogtatom a tokot, és ha elég tompán hangzik, akkor tudom, hogy érette benne a bab. Egyszerűen hallom. Mondhatnám azt is, hogy a szület akkor kezdődik, amikor a fülem jelzi. A faluban mindenki ismeri ezt a képességemet, születésem óta a véremben van. A férfiak gondozzák az ültetvényt, a mi dolgunk a betakarítás. Ehhez mi nők jobban értünk. Nagyon óvatosan kell leszednünk a termést, nem sérthetjük meg a favirágát. Itt nálunk a fák egyszerre virágoznak, és terem rajtuk a kakaóbab. Biztosan az éghajlat miatt. Fárasztó ez a munka. A nagy párásság miatt néha alig kapunk levegőt. A gyümölcsöket a begyűjtés után azonnal felnyitják. A ragadós, kellemetlen szagú fehér bélből előtűnnek a kakaófa magjai. Régebben az indiánok ezt az édeskés savanyú belet szopogatták. Csak sokkal később az aztékok itták afrodiziákumként, és hogy még hatásosabb legyen, csípős paprikát és borsot kevertek hozzá. Ma a kakaófa ültetvény az itteniek számára a megélhetés egyetlen forrása. Délfelé olyan elviselhetetlenné válik a 100%-os páratartalom és a hőség, hogy mindenki visszatér a faluba. Francisco Planchez, a helyi történész kalauzol bennünket. Ezt a házat királyi háznak nevezték. Réges-régen itt tárolták a kakaóbabot, és itt laktak az ellenőrök és a kereskedők. Az őslakosok földje éppen a kakaófa miatt lett gyors és könnyű préda a spanyol hódítók számára. Ők hozták létre az első kakaóültetvényt 1564-ben a meggazdagodás reményében. A büszke indiánok azonban nem voltak hajlandók dolgozni azokon a földeken, ahol ők voltak az urak az európai ember megjelenése előtt. Ezért hurcolták be a fekete rabszolgákat Nyugat-Afrikából. A környék lakosainak többsége az ő leszármazottuk. Sudor de negro e cacao, hirdette valamikor a raktár falán egy tábla, azaz a feketék izzadságából készül a kakaó. És valóban izzadság borítja Rafaelt is, amikor a kakaóbabot terjeszti ebben a helyiségben, amit orfacsaró bűz tölt meg. A munkának ebben a szakaszában bizony még elképzelhetetlen, hogy ebből a növényből nem is olyan soká illatos kakaópor lehet. Miközben a kakaóbabokban megtörténik a különleges metamorfózis, a falu élete is megváltozik. Szűz Máriát ma nem a napsugarak, hanem a falu népe ébreszti hajnalban. Venezuelában spanyol örökség a katolikus vallás, de itt az ünnepeket nem ájtatos csend, hanem az afrikai hagyományokat megidéző zene, tánc és vidámság kíséri. Ünnep ide vagy oda, a kakaó nem várhat. A banánlevelek alatt a fehér nyálkás növényből incsiklandozó barna babok lesznek. Illatuk már sejteti, hogy ebből csokoládé lesz. 4-5 napig erjed a termés, de ezzel még korán sem fejeződik be a munka. Ezután még legalább 2 hétre van szükség, hogy a babok összes titkos zamata előjöjjön. A templom téren szoktuk kiteríteni.
Miután a múlt század elején Simón Bolívar felszabadította Venezuelát, minden ültetvény az államé lett. A munkások havi fizetést kapnak, 4000 forintnak megfelelő összeget. A szakértők szerint ők termelik a világ legjobb kakaóbabját. A szállítás után a megtisztított és kiválogatott szemeket megőrlik, végül lágy kakaótésztát sajtolnak a babokból. Franciscoék csak annyit készítenek, amennyit a faluban elfogyasztanak. A friss kakaótésztát Szűz Mária ünnepén árulják majd először. Itt minden feltétel adott, hogy kitűnő kakaót készítsünk. A föld, az éghajlat, a víz és a cserjék kiválóak. Persze az is fontos, hogy az itteniek több mint 300 éve kakaófa ültetvényen dolgoznak. Értenek hozzá. A kakaó illata ma este még beborítja a kis települést, de napnyugtával valami mégis befejeződött, és ilyenkor ünnepelni kell. A falu apraja nagyja Szűz Mária elé járul, hogy köszönetet mondjanak és könyörögjenek a következő jó termésért, termékenységért és szerelemért. Mintha semmi sem változott volna a 16. század óta. Csak az Orinoco folyó felől közelíthető meg a világ legfinomabb kakaóját érlelő pár száz lakosú falu, Chuao. Nem termelnek jelentős mennyiséget, de összehasonlíthatatlan zamata miatt a leghíresebb csokoládégyárak versengenek érte. Az óceán túlsó oldalán a kakaóbabok gyárakba kerülnek futószalagra, csomagológépek alá.